Köszönjük szépen Mártinak a verset. Azt hiszem, ez a vers elmondta a mi munkásságunkat ott a Reménypont közösségi irodában, és ez akár lehetne egy arszpoétikája is az irodánknak. Nagyon örülök, hogy eljöhettem hozzátok, örülök, hogy újból itt lehetek. Azt hiszem, hogy 1 évvel ezelőtt voltunk itt legutóbb, amikor ugye a Kerak csatlakozott a hetednapi adventista egyházhoz. Ez egy nagyon nagy öröm volt számunkra, és azt gondolom, hogy a Reménypont közösségi irodában is nagy szerepe van ennek a csatlakozásnak, hiszen azóta nagyon jó csapattaként tudunk együtt dolgozni Dankó Ferivel és Magdival, és majd remélem, hogy veletek is. Már találkoztam ott Istvánnal is, jól mondom, Tibivel is. Igen, ő volt többször is nálunk, és imaórát is tartott, úgyhogy én abban bízom, hogy egyre többen eljöttök hozzánk, és meglátogattok bennünket. Miért is létesült a Reménypont közösségi iroda? Még mielőtt ezt elmondanám, hadd kérdezzem meg, hogy ki volt ott nálunk, és ki az, aki tudja, hol van? Hadd nézem a kezeket. Ki az, aki tudja, hol van? És ki az, aki volt is bent? Nagyon jó. Oké, azért van hivatásunk, mert úgy látom, hogy vannak még olyan kezek, akik nem emelkedtek, úgyhogy ezért is jöttünk el kolléganőmmel Mártival, és a belső kis csapatunkkal, Ibolyával, Balogh Pistivel, de már Hoffman Laci testvér is hozzánk tartozik, hogy bemutassuk ezt az irodát. Tulajdonképpen a Reménypont közösségi iroda hivatása és munkássága az, hogy megszólítsuk a városlakókat, és bemutassuk nekik Krisztus szeretetét. Ez egy olyan hely, ahol az emberek megpihenhetnek, bejöhetnek, elbeszélgethetnek velünk, akár elmondhatják problémáikat is, nehézségeiket, együtt tudunk imádkozni, értük, és tulajdonképpen ez egy olyan hely, ahol megnyugvást tudunk biztosítani az embereknek, ha szükséges, akkor bizonyos szükségleteikre is odafigyelünk. Voltak nálunk olyanok már, akik csak azért jöttek be, mert meglátták a logót, ugye a 2 bejárat között van az adventista egyház logója. Ez egyből elárulta, hogy adventisták vagyunk, és voltak olyan reformátusok és baptisták, akik csak a logó miatt jöttek be. Vannak olyanok, akik a megállító tábla miatt jönnek be, akik keresztény könyveket szeretnének vásárolni, vagy vannak olyanok, akik a programjaink miatt jönnek be, és ez mind örömmel tölt el bennünket. Vannak olyan látogatóink, akik csak egy üdítőre lépnek be hozzánk, vannak olyanok, akik egy virágcsokrot szeretnének továbbvinni, és egyre több azoknak a száma, akiket megismerhetünk, és egyre nagyobb azoknak a száma, akik bejönnek hozzánk, és rendszeresen látogatnak el hozzánk, és ők már tulajdonképpen a testvéreink, és ők eljönnek a gyülekezetbe is, úgyhogy hála Istennek a Szentlélek munkálkodik a szíveikben. A kezdetekről szeretnék néhány képet mutatni nektek. 2015. februárjában sikerült megvásárolni ezt az ingatlant. Akkor még egy nagyon rossz állapotban levő 30 négyzetméteres kis szoba volt, ez egy kettős üzlethelyiség, de sikerült szépen felújítani. Itt láthatjátok a felújítási munkákat. Ez szerintem még Mártinak is új kép, mert ezeket a képeket még nem látta. Van egy szoboszlói testvérünk, a Királyfi Robi, ő az, aki nagy kedvel készítette a belső festéseket, illetve a fiatalok is segítettek a gyülekezetből, különösen a 2 szélső fiatalember, akik a mi családunkhoz tartoznak, Benyámin és Áron. Hát egyre szépült az üzlethelyiség. Darabos utca 19 ám, központi helye van a pláza mellett, a 2-es villamos mentén. Ő pedig az asztalosunk, Deák Benyámin, és hát ő egy különleges egyéniség,
Hajdú Hatházon lakik, a legjobb szakember, akihez a legtöbb türelem szükséges, mert iszonyatos lassan dolgozott, de hála Istennek minden munkája nagyszerű volt. Nagyon odafigyeltünk a belső világításra, hogy amikor sötét van a városban, akkor szinte fényen a gyakorlatban is ez az üzlet, ugyanúgy, mint ahogy a mi életünk, hogy legyünk fények, és ne kerüljünk véka alá. Már próbálgatjuk azt is, hogy esetleg éjszaka is nyitva tartanánk a fényeket, mert hogy ez egy olyan szép, hogy a többi üzlet ott mind sötét, és csak a reménypont világít, de kicsit félünk még a tűzveszély miatt. Láthatjátok, hogy nagyon szépen igyekeztünk a kivilágításra, és hát kívülről az üzlet így néz ki. Aztán bekerültek a könyvespolcok is, ahová az advent kiadó könyveit pakoltuk később. Amint láthatjátok, több része van az üzlethelyiségnek. Van itt egy ilyen társalgó rész, itt egy konyha, egy tejakonyha, itt van az iroda része, és van egy mosdó WC-vel. Az utcafronti kiskertek kialakítása nagyon nagy nehézség volt számunkra, nagyon el volt hanyagolva ez a terület, és hát a szomszédos üzletek tulajdonosai nem igazán foglalkoztak ezzel a kérdéssel, és arra gondoltam, hogy a keresztényeknek a külsejük, a magatartásuk, a viselkedésük, a környezetük mindenképpen árulkodó jel kell, hogy legyen, és megálmodtam egy kertet, hogy nagyon szépen kialakítjuk, teleültetjük virágokkal. 2 kis kert tartozik az üzlethez, és képzeljétek el, hogy a szomszédok, az üzlettulajdonosok mind megkerestek, hogy nagyon tetszik, ahogy mi kialakítottuk, és megkértek bennünket, hogy előttük is csináljuk meg, úgyhogy már a reménypont kiskertjei felvirágoztak. Láthatjátok, milyen elhanyagolt terület volt. Itt Istvánt láthatjátok, a kollégámot, aki segített abban, hogy szépen rendbe tegyük az üzlet előtti kiskerteket. És mára már így néz ki. Igaz, hogy a levendula már levirágzott, de nagyon sok szép levendulát ültettünk, és klematiszt is, borostyán növényeket futtattunk fel a fára. És képzeljétek el, hogy többen jöttek már be azért, hogy megkérdezzék, hogy a klematiszt honnan van. Ez is egy kapcsolódási pont, mert hogyha szép virágokat látnak az emberek, akkor odagyűlnek, megnézik, megdicsérik, és érdeklődnek, és hát ez is egy kommunikációs lehetőség. Légy jó illat a környezeted számára, ez is egy üzenet. Egyébként belefogtunk a virágok missziójában, nagyon szeretjük a levendulát, a klematiszt, de szeretjük a kardvirágot és a nárciszokat is. Örülök, hogy Balog István a nárcisz és a kardvirág ültetvény tulajdonosa közöttünk van, és majd hamarosan meg tudjátok a virágok missziójának a történetét is Mezei Ibolyától. Itt van a hirdetőtáblánk, hirdetjük, hogy keresztény könyveket árulunk, több kiadóval vagyunk kapcsolatban, így az Advent kiadóval, a Bikkel, a Harmad kiadóval, a Calvin kiadóval, nagyon sokfajta keresztény könyvünk van, körülbelül 200 körüli a választék, ebből 35-40 bibliánk van, vannak egészségügyi könyveink, hitéleti könyveink, gyermekmissziós könyvek, szakácskönyvek, verses könyvek, boldog életet is tudunk ajándékba adni a betérő látogatóknak. Nektek is hoztam boldog életet, nyugodtan vihetitek, ez ajándék nektek, illetve a reménypontról is hoztam szórólapot, hogyha szeretnétek ezt továbbadni, szívesen adok belőle. Itt egy igét szeretnék felolvasni. Nekünk régi álmunk volt az a családdal, hogy ez a befolyási központ megalapítódjon, létrejöjjön, és hála Istennek ez így sikerült, nagyon sokat imádkoztunk érte.
Azért is hálásak vagyunk, hogy az egyházterület és a gyülekezet, mindhárom gyülekezet, lehet, hogy ti nem tudtok erről, de a debreceni Fazekas Mihály utcai gyülekezet, a Munkácsi utcai gyülekezet és a Józsai gyülekezet anyagilag támogatja azt, hogy a reménypont jól működhessen, illetve az egyházterülettől is nagyon sok anyagi támogatást kapunk, amit ezúton szeretnék megköszönni. Az iránta való bizalmunk azt jelenti, hogy ha valamit az ő akarata szerint kérünk, meghallgat minket. Hát nekünk volt egy reményünk, egy álmunk, hogy a reménypont az megvalósul, így kiléphetünk a városlakók felé, és a Jóisten ezt a reményt, ezt az álmot segített megvalósítani, és nagyszerű érzés, hogy hosszú, nehéz hónapok után megnyithattuk a boltot. Itt a költözködés pillanata, és amikor már belaktuk a Reménypont közösségi irodát, amikor a remény valóra vált. De közben, amiről már beszéltem a bemutatóm elején is, történt egy nagy hord erejű változása az egyház életében, amikor a Kerak csatlakozott az adventista egyházhoz, és nagyszerű érzés, hogy láthatjuk azt, hogy az Úr Jézus imája valóra vált, amiért imádkozott, hogy legyetek egyek, ez megvalósult. Nagyon szép ünnepség volt az, amikor itt volt ez a csatlakozási ünnepség, szinte örömkönnyeket éltem át, és nagyon jó partnerként együtt dolgozni veletek, a gyülekezet lelkészével és Magdival, a feleséggel. Itt már kezdjük belakni a reménypontot. Cinkota Orsolya volt akkor a munkatársam, amikor a sok-sok dobozból kipakoltuk az Advent kiadó és más kiadók könyveit. Itt láthatjátok már, hogy az adventista logó is kikerült a bejárat mellé, a falra. Nagyon sokáig gondolkoztunk, hogy a reménypontnak mi legyen a mottója, és elolvastam az összes Biblia szöveget, ami a reménnyel kapcsolatos, és Ellen White könyveiből is mindent elolvastam, ami így a remény szavához fűződik, és miután ezt latolgattam, úgy döntöttem, hogy a remény benned él, ez lesz a mottója, ami üzletünknek, ami befolyási központunknak, mert akár mennyire is elkeseredett az ember, a remény az egy olyan dolog, amit Isten a szívünkbe helyezte. Isten a szívünkbe helyezett, és ezt Isten segítségével és más segítők segítségével ki lehet bontani, ki lehet fejteni, és úgy gondoltuk, hogy ezzel a logóval állunk a városlakók segítségére. Itt már láthatjátok a teljesen berendezett boltot. Így néz ki a belső tér, ahova a látogatókat fogadjuk ide, leülünk, elcsendesedve, beszélgetünk, és ha kell, imádkozunk is. A nyitás 2015. november 11-én volt. Egyébként látogatói füzetet vezetünk mindenkiről. Hát több száz látogatónk volt már eddig, és ismerjük név szerint, hogy kik jöttek be, időpont is van minden név mellett, úgyhogy nagyon számon tartjuk az embereket, és benneteket is számon fogunk tartani, ha jöttök. Nagyon várunk mindenkit. A karácsony közelettével kicsi díszt is tettünk, csak úgy mérsékelten a polcokra és az asztalokra. Ebben az Ibolya segített nekem. Itt is láthatjátok, és elérkezett a hivatalos megnyitó ünnepsége, meghívtuk a ti gyülekezeteket is, és köszönöm azoknak, akik eljöttek. Az ünnepséget ugye az egyházvezetők nyitották meg, közterületi engedély kellett az ünnepség létrehozásához, megszervezéséhez, nagyon sok utánajárásra volt szükség, de hála Istennek sokan eljöttek, és egy nagyon szép műsort tudtunk adni ott
a meghívott vendégeknek, a városlakóknak. Lehetett látni, hogy az ajtókablakok kinyíltak az utcában, és hogyha nem is jöttek el, legalább oda koncentráltak az emberek a szomszédság a fülükkel. Itt láthatjuk az ifjúsági kórus énekét, fiatalok énekét, fiatalok mondtak verset, fiatalok kameráztak, itt láthatjuk a vendégsereget, és mindenkinek készítettünk egy kis ajándékot, ezek ilyen kis almából készült tejamécsesek, amire ráírtuk, hogy szeretettel a Reménypont közösségi irodától. És ezután pedig volt egy megvendégelés, hát nagyon kevesen tudtunk beférni, de váltottuk egymást, és melegítettük a egyébként kihűlt termet, mert hát nagyon nagy hideg volt ezen a napon. Igen, az első hivatalos megmozdulásunk a városban, amikor az Ellen White kórust meghívtuk énekelni, és a fórum elé kiálltunk, természetesen ott is kellett közterületi engedély, és fizetni is kell ezekért az engedélyekkel, hiába jótékonysági dologról van szó, és ott tudtunk boldog életújságot ajándékozni az embereknek, illetve szórólapot a Reménypontról, és még Mikulás sapkát is adtunk azoknak az embereknek, akikhez gyerekek tartoztak, vagy a gyerekeknek éppenséggel. Azután februárban volt egy biblia kiállításunk, hát ennek nagyon nagy sikere volt. Nagyon örülünk annak, hogy rengeteg bibliát kaptunk, régi bibliákat, újszerű bibliákat, különleges bibliákat, képes bibliákat. Volt közöttük egy nagyon régi 1844-es énekeskönyv is. Ez itt a képen, amit láttok, ez egy kézzel írott biblia, amit 2010. október 30-án írt 660 fiatal, de úgy, hogy a Biblia szövegét teljes mértékben felosztva megtanulták kívülről, és fejből írták le a teljes új szövetséget. Ennek nagyon sokan csodájára jártak ennek a Bibliának, és írtak is a könyvünkbe, a látogatói könyvünkbe, itt van, amiből szeretnék felolvasni. A Biblia kiállításhoz gratulálok, a szívem teljességével örülök a vállalkozásnak, hiszen az emberiség jövőjének építését végzi Isten a Szentírás által, az ő áldása legyen mindazokon, akik szeretjük az igét, jegyezte dr. Ötvös László. Vagy egy másik. Hálával áldozom az élő Isten előtt, hogy részese lehettem ennek a csodás kiállításnak, minden egyes Biblia Isten valóságos szava, mely élet nekünk embereknek. Történeteiben és betűin keresztül magával a Teremtővel lehetünk kapcsolatba, ezért mindenkit kérek, hogy nyissa ki a Bibliáját és beszélgessen vele. Köszönöm, hogy megosztjátok Isten szavát ezen keresztül. Varga Miklós szavai. Vagy egy másik. Véletlenül tévedtünk be a Biblia kiállításra, és nagyon örülünk ennek a találkozásnak, a Bibliákkal és a kedves hölgyeknek, Aninak és Mártinak, aki szíve minden melegével mutatta be ezeket az értékes könyveket. Köszönjük, hogy itt lehettünk, Varga Andrásné és Sándor Lászlóné. Aztán egy másik hölgy, dr. Fricker Katalin is jegyzett a látogatói könyvbe. Úgy volt, hogy ma ő is itt lesz, de nem tudott eljönni, ezért az ő szavait is szeretném felolvasni. Ő egy neurológus doktornő, aki életében nagyon nehéz időszakokon ment keresztül, és emiatt pszichiátriára került, és felkeresett bennünket először, hogy adjunk-e neki egy Bibliát ajándékba, és miután elkezdte olvasni a Bibliát, azután többször is felkeresett, nagyon sokat jár hozzánk, beszélgettünk, imádkozunk együtt, és mintha kicserélték volna, most már vidám, visszatért az életkedve,
színes ruhákat is hord, nem csak fekete-fehérbe öltözik, és ezt írta a látogatói könyvbe. Nagyon szeretném az adventista egyház minden kedves dolgozójának megköszönni azt a segítséget, amelyet ezen a héten nyújtottak nekem. Mindannyian kedvesek, szeretetre méltóak, segítőkészek. A Jóisten tartsa meg őket erőben, egészségben, legyen boldog a magánéletük, legyenek sikeresek a munkájukban. Az Úr isteni fénye világítson meg minden embert a továbbiakban is, akik a gyülekezethez tartoznak. Ez az örökmécses világítson a házban, és vonja ide az olyan bolyongó lelkeket, mint amilyen én voltam. Ez azt jelenti, hogy ő már nem bolyong, hanem megtalálta Jóistent, és nagyon nagy öröm ez Mártival, hogy mi eszközök lehettünk ebben. Közben ne haragudjatok, iszok egy kortyot, mert kezd kiszállni a szám, de nem leszek hosszú, mert másnak is kell időt adni, hogy beszéljen. Igen, ez a Biblia kiállítás május végéig tartott. Nagy csodájára jártak a Chilei Bibliának, amit itt középen láthattok, az a Santa Biblia, spanyolul íródott. Valaki tud erről a Bibliáról és ennek a történetéről? Igen, ez az a Biblia, vagyis legalábbis annak a Bibliának a másolata, amit 2010 augusztusában, azt hiszem, levittek a chilei bánya szerencsétlenségbe annak a 33 bányásznak, akik lent ragadtak. És ehhez fűződik egy különleges történet, amit mindig elmondtunk a látogatóinknak, akik megnézték a Bibliát. Itt láthatjátok bal oldalt a Biblia kiállítást. 60 idegen látogató jött be, hogy megnézzék a Biblia kiállítást, kinyitottuk a vitrínt, kivettük és kézbe foghatták a Bibliákat, nagyon sokan írtak a látogatói füzetbe is, itt is a kiállítás egy részét láthatjátok, ez az énekeskönyv 1844-ből. Igen, és itt pedig láthatjátok a bibliás szekrénye, mert külön van egy bibliás szekrényünk, úgy gondolom, hogy a Biblia, a könyvek könyve és minden könyv felett áll, ezért van egy bibliás szekrényünk, pont így a bejárattal szemben, és itt nagyon sokféle Bibliát árulunk, több fordításban, de lényeg az, hogy ez a Biblia, ez egy kiállítási könyv volt, 5,5 kiló, 66 nyelvű Bibliának nevezik, és ennek a másolata körbejárta az egész világot egy szervezett program keretében. Az Ámos könyve a magyar. Igen, és az Ámos könyve az magyar nyelven íródott ebben a Bibliában. Itt láthatjátok, hogy hogyan is gyűltek össze a Bibliák. Kaptunk Bibliákat a Dunamelléki egyház területtől, Kecán László, Juhász Ildikó, Kovács Bíró Jánostól kaptuk a Chilei Bibliát, Mezei Bolyától, Nagy Istvántól, és a többi gyülekezeti tagtól, tehát ez egy nagy összefogásnak köszönhetően alakult ki ez a Biblia kiállítás, és képzeljétek el, hogy amikor valaki elment előttünk a bolt előtt, akkor látta, hogy ki van írva Biblia kiállítás, és bejött. És nagyon megtetszett neki. Ez egy számunkra idegen ember volt, utólag kiderült, hogy hívják, de most nem jut az eszembe, lényeg Asztalos József, és ő a Hernád kiadó igazgatója, és ajándékozott nekünk egy különleges Bibliát, ez az első Rákóczi György Bibliájának a másolata volt, és ez egy nagyon értékes, több mint 10 000 forintos Biblia, úgyhogy hála Istennek ezt is kiállíthattuk már a Biblia kiállítás részeként. Ajándékot is adtunk azoknak a látogatóknak, akik betértek hozzánk, amelyen egy Biblia szöveg volt látható. Ezután
Februárban elkezdődött a párkapcsolati tréning, amit Márta és Laci tartottak. Nagyszerű alkalmak voltak ezek is. Azt hiszem 4 vagy 5 olyan pár keresett fel bennünket, akiknek sokat jelentett ez a tréning, és van egy hölgy, akivel azóta is tartjuk a kapcsolatot. A virágok missziója. Mit üzen neked ez a virág? Mit láttok a képen, és hogyha ránéztek a képre, akkor mit jelent számotokra ennek a virágnak az üzenete? Most ti beszéltek, én egy kicsit pihenek. A lehulló levelek között én mégis az élet, a fénylik a életet. Új életet, a virág szeretetet közvetíthet, reményt közvetíthet, azt, hogy nem sokára jön a tavasz. Képzeljétek el, hogy ezt a fényképet Balatonlellén készítettem az adventüdülő előtt. Tudjátok mikor? Karácsonykor. Karácsonykor. Nagyon szép idő volt, sütött a nap, és már bele voltunk fáradva a télbe, és mutattam a gyerekeknek, látjátok? A virág a reményt hozza nekünk, ezzel is bizakodva abban, hogy hamarosan itt a tavasz. Úgyhogy a reménypontban elkezdtük a virágok misszióját. A virág küldetése, hogyha leszedjük, csak néhány napig tart, mégis csodákra képesek a virágok. Volt már ilyen tapasztalatotok, hogy valakinek adtatok ajándékba virágot, és egyszerűen a kapcsolat is megváltozott? Kinek volt ilyen tapasztalata? Hát ha nem, akkor próbáljátok ki, mert a virágok csodákra képesek. Narcisz napot tartottunk a reménypontban, és ezzel kapcsolatban akkor hallgassuk meg Mezei Ibolya felolvasását. Készült egy cikk, ami ezt a Narcisz nap programot fogja nekünk bemutatni. Az egyszeri kertész kapott néhány virághagymát a szomszéd. Köszönjük szépen, Ibolya! Azt gondolom, hogy megható ez a történet. Nagyon szeretném megköszönni Vilmányi Andinak a munkáját is, rengeteget volt a reménypontban, és nagyon sokat segített, és tényleg nem egy munkának vette ezt a feladatot, hanem egy hivatásnak, és nagyon nagy öröm volt vele együtt dolgozni, úgyhogy kár, hogy Andi nincsen itt, de köszönöm szépen az ő segítségét, mert ez nekem nagyon, nagyon sokat jelentett. Ő is egy nagyszerű munkatárs volt. Itt láthatjátok a kertészt, aki most közöttünk van. Illetve, igen, még visszamegyek. Kiírtuk a táblára, hogy Narcisz napok, és légy be hozzánk egy csokor narciszért, és adj tovább egy másikat. Tehát ez volt a küldetés. Tehát nem csak arról szólt a történet, hogy mindenki jöhet, és ingyen virágcsokor, hanem hogy 2 adunk, hogy bevonjuk ebbe a misszióba, és adjon tovább egy másikat. És már nagyon szoros az idő, de megengeditek, hogy elmondjam ezzel kapcsolatban a tapasztalatomat, hogy nagyon sokszor azt gondoljuk mi keresztények, hogy megyünk az utcán, és néha úgy gondoljuk az emberekről, hogy ezek ilyen járkáló tárgyak, hogy nem éreznek, és nem látnak, és nincs bennük érzés, és hogy minthogyha elgépiesedne a világ. De hogy ezeket a dolgokat átéltem itt a reménypontban, hogy mennyire fontos az, hogy az embereket megszólítsuk, és oda menjünk hozzájuk, és megajándékozzuk őket. Annyira megváltozott az emberekről a véleményem, mert képzeljétek el, hogy ezek az emberek nem csak, hogy elvitték a virágokat, hanem vissza is jöttek megköszönni. És nem egy ilyen hölgyel találkoztam, aki visszajött és hozott egy táblacsokit, vagy ő is hozott nekem egy szál virágot, vagy apró kis ajándékokat hoztak vissza, és úgy megváltozott az emberekről a véleményem, mert azt gondolom azóta, hogy az emberek nem mászkáló tárgyak az utcán, hanem mindenkinek érző szíve van, csak meg kell találni a megfelelő utat a szívekhez.
Úgyhogy nagyon nagy áldás egy ilyen munkában részt venni. Itt a családom, ahogy elmentünk, és anyukám is eljött, hogy segítsen leszedni a náciszokat. Ez egy örömteljes munka volt, aztán pedig kocsiba vittük, és elvittük a boltba, és a boltot is feldíszítettük, hogy sárga pompázó legyen. A látogatók száma 110 fő körül volt, és ezzel kapcsolatos volt a Kardvirágnap is, amiről Márti is tudna beszélni. Nagyon sokan bejöttek, felkerestek bennünket, továbbadták a virágokat, és ők is visszajárnak, és egészen pozitív szemléletben látják a gyülekezetünket, az egyházunkat. Márti, tudnál a tapasztalataidról beszélni, amikor elmentél ott a szomszédságba, és elmondtad azt, hogy miért jöttél? Az idő rövidsége miatt egy dolgot szeretnék csak. Igen, amikor kinyitottuk a reménypontot, nagyon sokan mondták, és jöttek az emberek a gyülekezetből, sok nagyon klassz tanácsot kaptunk, hogy itt is lehetne hirdetni, meg ott is, meg ennyit, meg annyit kellene fizetni, és mi azt mondtuk, hogy oké, lehet hirdetni is, de nem túl drágán, de a legjobb hirdető tábla az, aki bejön és továbbadja a hírét ennek a lehetőségnek, és arra bátorítalak benneteket is, hogy legyetek élő hirdető táblák, hogy mondjátok, hogy van egy ilyen lehetőség, vigyetek szórólapot, és gyertek el, és ha már megtapasztaljátok az együttdolgozást ebben a csapatban, és az együtt való munkálkodást, akkor sokkal könnyebb lesz beszélni is az idegeneknek. Anyák hetét is tartottunk május első 2 hetében, amikor az anyukákat és a gyerekeket szólítottuk meg a hirdetőtáblával, és kis ajándékokat készített Márti az anyukáknak, itt ilyen kis pici üzenetekkel. És egy szép kis verset is kiírtunk, hogy meglepjük az édesanyákat, akik arra vártak, vagy arra jártak. A fakanál és kőmisszió. Ez első látásra nagyon érdekes, és különös, és furcsa lehet, de képzeljétek el, hogy egy fakanállal is lehet missziózni, vagy egy kődarabbal. Hát nem úgy, hogy jól elverjük egymást, meg a gyerekeinket, vagy megdobáljuk egymást egy kővel, bár a farizeusok biztos ezt tették. Fakanalakra készítünk bizonyos szép idézeteket írunk, és igeverseket, és ezt is lehet megvásárolni és tovább ajándékozni. De árulunk még könyvjelzőket, képeslapokat, hűtőmágneseket és mindent, amit itt láthattok ezen a képen. A kőmisszió pedig arról szól, hogy vannak önkénteseik, akik előkészítik ezeket a kis apró köveket, ráírnak egy-egy igét, és ezekkel is tudunk segíteni azoknak, akik elbátortalanodnak, ránéznek, kikeresik a Bibliából, Jakab 4:13-16, mit is jelent ez, felolvassák a Bibliából, és már egyből megkönnyebbül a lelkük. Vihettek majd ezekből a kis kövekből, és itt vannak ilyen bibliai idézetek, ezek általában a reménnyel kapcsolatos idézetek, ebből is nyugodtan vihettek. Ezt azért is hoztam el, mert amikor bejön valaki hozzánk, egyből megkínáljuk valami fizikai, nem azt mondom eledellel, mert hogyha szomjas, akkor tudunk neki adni egy frissítőitat, vagy pedig valamilyen ajándékot is tudunk adni neki, egy bibliaszöveget, ez egy ilyen lelki támogató ajándék. Hát én itt be is fejezném, nem szeretnék még túl sokat beszélni, de azért még néhány dolgot a reménypont működéséről, amit mondtam, hogy a reménypontot a 3 gyülekezet és az egyház terület tartja fent, van egy reménypont bizottságunk, ennek tagja a mindenkori tetelnök, a 3 gyülekezet 3 lelkésze, a legnagyobb létszámú gyülekezetnek egy fiatalabb és egy idős presbitere, az irodavezető és a reménypont közösségi iroda ingatlan tulajdonosa, valamint kapcsolatban vagyunk az Advent kiadóval, ott tulajdonképpen a kiadói bizottsággal is, és a kiadó vezetőjével, Egerváriné Kökényesi Zsuzsával, és
Itt a 3 gyülekezet önkénteseivel is szoros kapcsolatban vagyunk. Van 10 olyan önkéntesünk, akit behívhatunk akkor, amikor mi mondjuk nem érünk rá, vagy szabadságra megyünk. Vilmányi Andi is ilyen önkéntes tőletek, csak úgy tudom, hogy ő most külföldön van, igaz? Illetve Kovács Kati is ilyen önkéntes nálunk, valamint van még egy Reménypont akciós csapatunk, aminek a tagja Ibolya is, aki viszi a hirdetéseket a naplóújsághoz, igaz? És nagyon sokan a gyülekezetből visznek ilyen szórólapokat, a csapathoz tartozik Balogh Pisti is, és mindenki a csapathoz tartozik, aki ott dolgozik, így például Icus is szokott bejönni hozzánk dolgozni, neki is nagyon sok jó tapasztalata van az ott töltött órákról. Úgyhogy amire még szükségünk van, hát szükségünk van még önkéntesekre, akik tovább viszik a szórólapot, szükségünk van arra, hogy továbbadjátok a Reménypont jó hírét, hogy meghívjátok a barátaitokat, ismerőseiteket a Reménypontba. Szükségünk van arra, hogy nem tudom, hogy ki van fönn a Facebookon, de ott is van egy Facebook oldalunk, és azokat a hirdetéseket is szeretném, hogyha megosztanátok, hogy ennek a jó hírre tovább terjedjen, illetve van egy webhelyünk, www.reménypont.hu, itt is olvasgathattok a küldetésünkről, és szeretnénk invitálni mindannyiótokat, hogy gyertek el hozzánk és látogassatok meg bennünket. Programjaink, egyéni megbocsátás tréning, dohányzás leszoktató tréning, élettréning, informatikai szaktanácsadás, pedagógiai szaktanácsadás, orvosi tanácsadás és keresztény rádió műsorok küldése. Az informatikai tanácsadás úgy alakult ki, hogy bejött az utcáról egy idegen hölgy, hogy ő nem ért a laptopjához, a lányától kapott egyet, és hogy nem tudnánk abban segíteni neki, hogy segítsünk kezelni neki a laptopot, és a gyülekezetből volt egy önkéntes, aki bevállalta ezt, hogy ezzel a hölgyel bizonyos időközönként találkozik, és megtanítja őt, hogy hogyan kell a laptopot kezelni. Akkor volt már pedagógiai tanácsadás, a gyülekezetünkben több pedagógus is van, és az egyik hölgy jelentkezett, hogy segítene egy idős néninek, mert a nénit szélütés érte, hogy újra megtanuljon írni. És ebben is tudunk segíteni az embereknek, hogy amilyen szükségletük van, abban támogassuk és segítsük őket. Tervezett programok, ugye most lesz jövőre 2017-ben a reformáció emlékével. Szeretnénk bekapcsolódni a teljes Biblia lemásolásába. Augusztus 20-án a Virágkarneválon, hogyha nagy meleg és kánikula lesz, szeretnénk vizet osztani az embereknek. Tervezzük, hogy újból indul párkapcsolati tréning, francia nyelvtanfolyam, hogyha összejön a megfelelő hallgatóság, csoportos foglalkozás a hallássérültekkel, illetve szeretnénk egy női klubot indítani, aminek még nem tudjuk, hogy mi lesz a neve, de az is lehet, hogy Mária és Márta, mert én Anna Mária vagyok, a kolléganőm pedig Márta. Ilyen egyszerű, és ezt még Mártival nem beszéltem meg, ez teljesen új neki. És hát én bennem is ott él a remény, hogy továbbra is együtt tudunk dolgozni veletek, eljöttök, meglátogattok, és tovább viszitek a Reménypont közösségi irodának a jó hírét. Köszönöm szépen. És akkor most mi is következik, Márti? Az interjú. Hoffmann Lacit kérem, hogy jöjjön előre. És hallgassátok meg az interjút a Lászlóban. Remélem, hogy nem vagytok nagyon éhesek. Jó napot kívánok, Hoffmann László vagyok. Csak egy pár kérdést szeretnénk, hogy lássátok azt, hogy egy ember életében milyen változást hozhat
hogyha bejön a Reménypont irodába. Azt szeretném tőled megkérdezni, kedves László, hogy milyen kicsit hivatalosak, már interjú legyen úgy, igen, hogy mi az, ami téged bevonzott a Reménypont irodába? Hát először is annak akkoriban, amikor bementem hozzátok, akkor volt a bibliai kiállítás, és a lányom ott lakik a környéken, a Darabos utcán. Már amikor láttam, hogy Biblia, akkor már is mentem. És családban többen megtértek már nálunk, a húgom is, anyukám is, nyugodjon békében, de gyerekeim még gondolkodnak rajta is. Jó volt hozzátok bemenni, mert tudtam beszélgetni, tudtunk dolgokat megbeszélni, és hát így volt, hogy elsősorban a Biblia miatt mentek be. Na meg hát akkor kerestem a gyülekezetet, mert én valamikor egy pünkösdi gyülekezetbe jártam, de mivel a húgom adventista, anyukám adventista volt, úgy én visszatértem a gyökerekhez, mert ilyen családból származtam, ahol adventisták voltak. És így mentem hozzátok. Ez lett volna a következő kérdésem, hogy volt-e esetleg olyan valami kérdés, vagy probléma, vagy megoldásra váró válasz az életedben, ami miatt is bejöttél a Reménypont irodába? Hát igen, mert hát az ember nagyon sok mindenre keres választ, és előbb vagy utóbb, amikor az ember olvasni kezd a Bibliát, és nem csak olvasni, hanem kutatni a Bibliában dolgokat, meg stb., akkor döbben rá a dolgokra, és kap választ kérdésekre, és akkor keres az ember. Hát így is én is elkezdtem keresni, és sőt, pláne, hogy a gyökerek, a húgom is azt mondta, Laci, azt mondja, nekem a muter, anyám megmutatta ezt a megoldást, ugye nekem a húgom, és ez tovább így megy most már. És én szerintem nagyon sok tényező összejött, nem azt mondom, hogy szerencsém, mert nem jól mondom, hogy szerencsém, hanem én tudom, és én hiszem, és bízom abban, hogy ez az Úrnak a munkája, hogy nekem meg kellett találni ezeket a gyökereket. És most már ebbe akarok maradni. Hát akkor válaszoltál a következő kérdésemre is, hogy kaptál választ a te kérdéseidre, problémáidra, hogy megoldottnak látod-e azt, amiért te bejöttél, vagy először felkerested ezt az irodát. Tehát, ahogy elmondtad, hogy kaptál választ arra is, meg hogy esetleg még folyamatban is van az, hogyha újabb problémák jönnek, igen, akkor... értem. Nagyon sok mindenre kaptam választ, mert előbb vagy utóbb az ember ezt meg kell, hogy érezze ezeket a dolgokat, és nem hiába nekem oda kellett menni hozzátok. Nem hiába. Nem csak azért, hogy szép ott a nárcisz, meg tiszta, meg mindig össze van takarítva, meg szép tisztasága, meg stb., meg nagyon finom az üdítők, meg hideg, meg légkondi van. Nem azért kell oda menni, mert de nem elhanyagolható szempont. Mert azért kell menni, hogy egy más kaját kapjon az ember. És ahányszor elmegyek oda hozzájuk, akkor mindig úgy feltöltődök, megbeszéljük az otthoni dolgokat is, családi dolgokat, gyerekekkel kapcsolatban, unokákkal, nekem 5 unokám van már, és megbeszéljük ezeket a dolgokat, és ez nagyon sokat jelent sokszor. Úgyhogy lehet mondani, hogy ők, Márti meg Anna Mari, ők én magamról beszélek mostan. Nagyon sok terhet úgy levesznek az emberről, és feltöltik az embert. Szóval ez nagyon sokat jelent, és menjetek, gyertek el. Ahogy van egy lehetőségem, ha otthon egy kicsikét fáradt vagyok, mert sokszor az otthontól pihenni is kell néha, akkor megyek hozzájuk. És akkor vagy a városba jövet-menet, mint a reklámba, és megyek hozzájuk. Jó, gyertek, nagyon jó. Nagyon jó. És köszönöm. Én is köszönöm szépen. Én köszönöm. Azt nem beszéltük meg, de azt gondolom, hogy elmondhatom rólad, hogy te szakács is vagy. Többféle voltál, igen. És például nagyon sok jó ötletet tud nekem adni Laci, úgyhogy már ezért jó, hogy ő bejön.
A másik, ez úgy működik, hogy... Visszafelé még nem annyira működik, csak de inkább működik, kapok. az működik, mert... A másik meg, hogy nagy esemény előtt állsz, mert hogy Laci szeretne megkeresztelkedni és az adventista egyház tagja lenni, és jársz keresztségi órákra, amiért nagyon-nagyon hálásak vagyunk a Jóistennek, hogy újabb testvérrel fogunk gyarapodni. Hát ez a döntés úgy született, hogy amikor a húgom azt mondta nekem, hogy Laci, gyere el hozzánk a gyülekezetbe, ez Ungváron történt meg, és megnéztük azokat az iratokat, papírokat, ahonnan a családunk, a gyökerek. Hát nekem megvan 1810-től, a húgomnak pedig ottan még valami iratokat talált. Mi a lényeg benne? Az, hogy valahol valami zsidó gyökerek vannak a családban, nem hiába vagyok Hoffman, és a nagyapám Abrahamovics volt. Úgyhogy Marika azt mondja, vissza a gyökerekhez, felejtsük el ezeket, meg stb., ami nem oda tartozik, ami a Biblián kívül van, azokat a dolgokat az életbe le kell vágni, nem kell, mert az csak fertőz bennünket, és mindenkinek legyen hite szerint. Én szerintem én nagyon jó útra ráléptem, mint az Úrnak csak köszönhetek, mert nagyon sok hülyességen keresztül mentem, betegségeken keresztül mentem, de én tudom, hogy nem hiába ez az áldozat, és jó irányba megyek. És nektek is ezt kívánom. Így legyen. Ámen. Köszönöm szépen. Köszönjük szépen. Nem sokáig rabolom már az időtöket, csak én leszek most a zárszó. Egy pár perc türelmet szeretnék még kérni tőletek. Szeretnék nektek egy igét olvasni a Példabeszédek könyvéből, a 16. fejezet 9. versét. Ha megengeditek, akkor most ezt az egyszerű fordítású Bibliát használom, mert kerestem, hogy mi az, ami jól visszaadná, nem mintha a Károlyi nem, de ezt majd meghalljátok, hogy én úgy gondoltam, hogy ez sokkal jobb. Tehát Példabeszédek 16.9. Terveidet a szíved készíti, de lépteidet az örökkévaló irányítja. Szeretnék nektek elmondani egy történetet egy fiúról, és ahogy mondtam is nektek már a szombatiskolában, hogy annyira örülök, hogy most van ez a reménypontnap, amikor azt vesszük a szombatiskolában, hogy hogyan kell a környezet felé nyitni, és hogy hogyan éljen a városban a gyülekezet, a városért. Volt egy iskola, ahol ősszel 2 új diák érkezett az egyik osztályba, az egyiket Tominak hívták, a másikat Alajosnak. Tomi már magával, a megjelenésével is kivívta mindenkinek a figyelmét, egy magas, barna, napbarnított kreol fiatalember volt, mindig vidám, jó kedvű, és hamar a társaság középpontja lett, és volt egy másik kisfiú, Alajosnak hívták, akinek a haja is olyan se színű volt, nem is volt olyan harsány, olyan hangos, nem is volt olyan jóképű, alacsony is volt, kicsit duci is volt, és legtöbbször Alajos csak akkor beszélt, amikor a tanár felszólította, hogy tegyen bizonyságot arról, hogy mit tanult meg az előző nap, vagy a leckéből. Történt egyszer, hogy ebben az iskolában a testnevelő tanár komolyan vette a feladatát, és úgy gondolta, hogy télen, a téli szünetben milyen jó lenne a gyerekeknek az iskola udvaron egy korcsolyapályát létrehozni, de hát mivel ez legalább 50 évvel ezelőtt történt, amit most mesélek nektek, ezért még nem volt az, hogy hozunk ilyen-olyan műszereket, meg felszerelést, és akkor csinálunk ott 2 nap alatt egy jégpályát, hanem ezt úgy oldották meg, hogy az egyik WC-ből kivezették a slagot, amivel ugye locsolták az iskola udvarát, és amikor meglocsolták, akkor bevették a slagot, másnap újra kezdték, hogy vastagodjon a jég. Ez így történt már több héten keresztül, ám egyszer, hogy történt, hogy nem, a gyerekek elfelejtették bevenni a slagot. Na most a slag, az belefagyott a jégbe.
És jött a Pedellus bácsi, aki megpróbált minden igyekezettel, megpróbálta, hogy kivegye ezt a slagot a jégből, de annyi történt, hogy elszakadt, és hát ugye hasznavehetetlenné vált. De hát a tanár urat ez nem akadályozta, azt mondta, hogy jó, akkor minden nap meg lesz az az osztály, aki hordja vödörrel a vizet erre a jégre. És hát így történt, erre az osztályra is rákerült a sor, ahol a Tomi meg az Alajos járt, és az egyik kislány, egyébként ez egy igaz történet, és elmondom nektek, hogy kivel történt meg, az Egerváriné Kökényesi Zsuzsikával történt meg ez a történet, amikor ő még kisiskolás volt, és ő volt ez a kislány, aki a nem tudom, hanyadik vödröt vitte, de hát a leírása szerint azt mondja, hogy nagyobb volt a vödör, mint ő maga, de azért hűségesen hordták. És a tanár úr szólt, hogy vigyázzanak a lépcsőn, és már ráfagyott a kilocsanó víz, és hogy legyenek óvatosak is, amikor jött, és meglódította a vödröt, a vödörrel együtt rárepült arra a jégpályára, amin alul jég volt, felül víz. Most nem tudom, hogy voltatok-e már ilyen helyzetben, én még nem voltam ilyen helyzetben, de a leírás alapján elbírom képzelni, hogy mi történhetett. Ugye mivel hideg tél volt, ezért elkezdett fagyni a víz. Most ahogy ő ott elesett a jégen, ezért a kabátja, ami érintkezett a vízzel és a jéggel, kezdett odafagyni. Nem tudott fölállni, mert azt írja, hogy a jégnél is csúszósabb a vizes jég. Tehát nem tudott fölállni. És azt hallotta csak, hogy a lépcsőtől pár méterre volt, de nem tudott oda menni, hogy a többiek hangosan kacagnak, ahogy ő ott kínlódik, ő viszont már kétségbe esett, hogy most mi fog történni. És képzeljétek el, az történt, hogy valaki egy ilyen hosszú botot, rudat benyújtott, amiben ő meg tudott kapaszkodni, és kihúzta. És képzeljétek el, ki volt? Alajos volt. Igen, nagyon jó. Ügyesek vagytok, mindenki ötöst kap. Tehát Alajos volt. És onnantól fogva az osztálytársak egészen máshogy néztek Alajosra. És azért mondtam el nektek ezt a történetet, mert és azért mondtam, hogy az elején nem volt Alajos egy olyan megnyerő, egy olyan, aki a társaság középpontja volt, és egy csendes gyerek volt, viszont önzetlen volt, segítőkész, felismerte a szükséget, amikor éppen segíteni kellett. És én úgy gondolom, hogy így van ez a Reménypont irodával is. Hogy igen, van a hirdetőtáblánk, de, mint ahogy a Biblia írja, hogy nem kiáltoz az utcákon, nem, bocsánat a kifejezésért, nem folyunk a csapból is, mint ugye nagyon sok mindenféle üzlet reklámozza magát, viszont ott vagyunk önzetlenül, segítőkészen, és hogyha valakinek bármire szüksége van, akkor betérhet, és akár egy üdítőre, akár egy beszélgetésre, akár csak egy hallgatásra, akár csak, hogy a Bibliával egy kicsit foglalkozzon. Ezért is mondtam el nektek ezt a történetet. Amit még szeretnék ugye a szombatiskolákból kiemelni. Elhangzott, Ani is elmondta, hogy a fény, a víz, a só milyen jelentőséggel bír a Szentírásban, és hogy mi ott a város közepén gyakorlatilag, mert az egyik legforgalmasabb helyen, én úgy érzem, hogy mi ott fény, víz és só vagyunk. És engedjétek meg, hogy idézzek nektek egy régebbi, ez a negyedévi, csak egy korábbi szombatiskolából, amikor Ellen White azt írja, hogy úgy jelent meg előttem a munkánk, mint ami kezdetben még kicsi, nagyon kicsi egy patakocska. Képzeljétek el, hogy volt olyan hang, hogy hát ki tudja, meddig lesz itt ez az iroda. És hogy pár hónap és be fog zárni. És a Jóisten megmutatja azt, hogy létjogosultsága van ennek az irodának ott a városnak azon a részén. Mert nem, hogy afelé tendálna, hogy bezárunk, hanem hogy egyre több és egyre újabb látogatók vannak. Például van olyan, aki arra az ajtó koszorúra jött be, amire az volt kiírva, hogy Isten hozott. És azt gondolta, hogy itt akkor csak
jó dolgokkal lehet foglalkozni, vagy olyan dolgokról lehet beszélni, ami ugye Istennel kapcsolatos, és nem is csalódott ebben. A másik szöveg, amit szeretnék még olvasni nektek, ugye ez is a korábbi szombatiskolában volt, és ezzel a folyóvízzel kapcsolatos, az az Ezékiel 47:9, hogy mit tud tenni ez a patakocska. Azt mondja, hogy ahová ennek a folyónak a vize eljut, ott minden teremtmény élni fog és megszaporodik. És én úgy gondolom, hogy a két virág misszió is ezt a célt szolgálja, hogy minden teremtmény élni fog és megszaporodik. Mert hogy van olyan, aki hallotta és bejött, hogy lesz-e még, milyen programunk lesz, vagy mi várható, vagy például nagyon sok nem adventista, hanem világi bejön. Például ez a hallássérülteknek lévő klub, ez is egy hallássérült doktornő kezdeményezése vagy ötlete, hogy meg lehetne ezt csinálni, és képzeljétek el, hogy olyan tapasztalat van vele, hogy azt mondta, hogy mivel ingyenes lesz, ő nagyon szeretné, hogyha megjelenne a hirdetésben az, hogy az adventista egyház áll mögötte, és ő a fő támogató, és ezért lehet ingyenes ez a hallássérülteknek való klub. És még egy dolgot szeretnék nektek felolvasni, egy bibliaverset, ez a Máté evangélium 5. fejezet 16. verse, ugye itt a sóról és a fényről van szó, hogy hadd lássák az emberek, milyen jó, amit tesztek, és dicsérjék érte mennyei atyátokat. Én azt gondolom, hogy ez a cél, hogy dicsérjék mindenképpen a mi mennyei atyánkat, és mi is hálásak vagyunk ezért, hogy megnyílt ez a bolt, és hogy Isten így egyengedte ennek az útját. És egy dolgot szeretnék nektek, olvastam egy nagyon jó gondolatot, hogy ma a világnak olyan emberekre van szüksége, akik mások szükségleteivel törődnek. És én úgy gondolom, hogy a Reménypont iroda ennek maximálisan megfelel. Úgyhogy, ha tehetitek, én is csak bátorítani tudlak benneteket, hogy gyertek, akár jelenlétetekkel támogassátok, akár imában támogassátok, akár programokkal, hogyha van bármilyen programötletetek, vagy csak szóljatok ismerősöknek, hogy akik megfáradtak, megterheltek, azok jöjjenek és nyugalmat találnak. Köszönöm szépen! Szerető Istenünk, hálásak vagyunk neked a mai üzenetedért. Köszönjük azt, hogy mindig van gondod ránk, és mindig bevonsz valami olyan tevékenységbe, munkába, misszióba, amely a te munkád és nem a miénk. Köszönjük, hogy bár erőtlenek vagyunk, és sokszor gyengék, de tudjuk azt, hogy te velünk vagy, és megerősítesz, és te irányítasz, és mutatsz utat nekünk, hogy merre menjünk. Vannak emberi elképzeléseink, de nagyon sokszor a te akaratod ezt felülírja, és ez így van jól. Nagyon jó egy olyan családhoz tartozni, amelyik már egyesült. Nagyon jó azt érezni, hogy partnerek lehetünk a munkában, és nagyon jó az a tudat, az a biztos tudat, hogy te vezeted az egyházat, és ez az egyház a tiéd. Köszönjük, hogy megfelelő lehetőségeket adsz, és ehhez megfelelő erőt. Köszönjük, hogy meghallgattál. Jézus nevében. Amen.